Fogadják sok szeretettel Zsuzsa Mihály, a Mikulás. Holnap jön a Mikulás, várja obis iskolás, nagy szakálla csupa dél, térdigér és hófehér. Háza messzi éjszakon, ahol hideg van nagyon, egész évben csomagol, hogyha jő az alkalom, kis cipőket, fényes csizmát, ajándékkal megrakjon. Mindenkinek hoz valamit, éhezőnek szalámit, szomjazónak bort vagy dzsínt, ifjú lánynak vőlegényt. Rengeteg az elvárás, úgyhogy szegény Mikulás egyedül már nem is győzni az ajándékkihordást. Éppen ezért segít neki a sok helyi Mikulás. Hát vannak nyári Mikulások meg, fordított Mikulások. Ezek nem hoznak, csak visznek, tolvajkulccsal közlekednek. Ahol senki sincsen otthon, ott van nekik teli puttony. Sok minden megesik, tudom, ezt maguk is így hiszik. Egy kis helyi Mikulás, kinek neve Tóbiás, nagy puttonnyal ment a címre, fel is mászott a kéményre, s a kéménylyukon át levitte a puttonyát. Amit látott, azt nem várta. Egy szép asszony feküdt az ágyba. Lehet téves volt a cím. Mikulásnak édes kín, hogy a csokit, nyalókát hogyan s miben adja át. Már azon volt, hogy meglépjen, de nem fért ki a kéménye. Álom ez vagy valóság? Hozzám jött a Mikulás, éppen ezt álmodtam mostan, ezek szerint tényleg itt van. Édes hangján szólt az asszony. Mikulás, csak itt ne hagyjon, nem kell nekem cukor, csoki, de a magányt nem bírom ki. Maradjon egy picit nálam, maradnának higgye 100-an, de én nekem nem kell más, csak egy kedves Mikulás. Meséljen az életéről, meséljen most jóról, szépről, én meg csak nézem, hallgatom, s a szakállát símogatom. Mikulásnak aranyszíve soha senkit nem hagy cserbe. Megerett a nyelve szépen, sok-sok aranyos mesével, az asszonykát vigasztalta, szép álomba elringatta. Idejében, pirkadatkor kiosont a hátsó ajtón, hogy a Mikulás szövetség a dologról mit se tudjon. Rég nem volt a szép asszonynak ilyen mély és édes álma. Amikor végre fölébredt, nem tudott gondolni másra. Jaj, az a kedves Mikulás. Álom volt, vagy tényleg itt járt? Jaj, csak jövőre is jöjjön. Jön, hisz itt hagyta az álszakált.